Partnerünk a főzés tudománya. Ebből főz a bűvös szakács. Az 1840-ben kiadott cifrai szakácskönyv Vasvári Gyula által átdolgozva az egyik legszebb emléke a magyar konyhának. Az előszó előtti motto úgy szól: nem kereshet annyit a jó gazda, amit a rossz gazdaasszony, ügyetlen szakácsné el nem tékozolhat. Mi egy kicsit olyanok vagyunk ma, magyarok, mint az ügyetlen szakácsné. Többek között azért, mert nem élünk azokkal a lehetőségekkel, amikkel élnünk kellene, a konyhánknak élnie kellene. Például a galamb is totálisan eltűnt a magyar konyhából. Ebben a szakácskönyvben tucatnyi recept szól a galambról, ma is használható formában, galamb lencsével, kapornamártásban, citrommártásban, barnamártásban. Mi most a Kostesz étterem vendégei vagyunk, és Palágyi Esztert kértük meg, hogy mutassa be az étteremnek az egyik jellegzetes ételét, ami évek óta mennyi ideje van az étterem? Hát 10 éve van nyitva az étterem, ugye majdnem 10 éves az étel. Majdnem 10 éves az étel. Szaksajtóban, nemzetközi sajtóban mindenhol megemlítik ezt az ételt, ezt szeretnénk bemutatni. És lássunk csodát, ez külhoni galamb. Ez viszont Magyarországról érlelt galamb, tehát azért sárgább, és ez egy 2 hétig érlelt galamb. Jelen pillanatban, mint hajdan az édesvízi a folyami rákot, Bécsbe szállítjuk, hát reméljük, hogy meghonosodik ismét. Akkor elkezdjük feldolgozni a galambot. Levágom azt a részeit, amit nem fogunk használni. A lába és a szárnyának a vége, mert azok karmosok, és azt nem használjuk. És a fejét is levágom. Csak annyira vágom le, hogy egy pici bőr maradjon, mert használom a mellét, és ha túl sokat vágok le, akkor a mellét nem fogja eléggé takarni. Úgyhogy ennyi. Majd a lábacskáját levágjuk. Először én ki szoktam nyújtani a lábát, hogy minél több húst és bőrt hagyjak a mellén. Tehát nekem az a lényeg ez esetben, hogy a bőr takarja a mellet, és a combon effektíve minél kevesebb bőr maradjon, azt még úgy is konfitálni fogjuk. Konfitálni, tehát bő zsírban, alacsony hőmérsékleten készítjük. Jó. Hol van egy mellünk. És akkor a belsőség részénél a szívét veszem csak ki egyedül. Most konyha sárkánya, egy kicsit lepörzsöljük a megmaradt tollakat. Már tulajdonképpen része az elkészítésnek. Nem csak a szőröket vagy a tollakat távolítjuk el, hanem kap egy kis pörzsanyagot. Tehát már itt már ízt kap. És akkor, hogyha megvan, akkor a lába. Ő kap egy marinálást. Ez egy ilyen különleges fűszer, sókeverék. Durva só, cukor, szegfűszeg, egész bors, ánizs található benne, meg rózsabors, pici mustármag, és akkor az a lényege, hogy tányér tepsi alját ezt meghintjük, a combokat szépen rárakjuk, majd azokat is megszórjuk vele. Mennyi időt tölt ebben a sós? 2 órát, és hogyha ez megvan, egy vákumzacskóba rakjuk a lábacskáinkat, kacsazsírral fog készülni. Tehát kacsazsírt rakunk hozzá, levákumozzuk, és akkor ezt így egybe 85 fokon. Én egy éjszakán keresztül szoktam
gőzölni, és nagyon szép puha lesz, szépen leválik a csontról, és ebből fogunk tudni kis pici galamblábakat formálni, ebből készül majd a rilett. Ez egy nagyon praktikus éttermi megoldás, de ezt nyugodtan lehet langyos. Igen, tehát csak ez annyiból jobb, hogy kevesebb zsírt igényel. Kevesebb zsírt igényel, de a hagyományos, a tradicionális konfitálás vagy zsírban tartósítás az úgy zajlott, hogy Magyarországon sertéshús, Dél-Franciaországban kacsa, combot zsírba merítettek, zsírfürdőben tették, és ott alacsony hőmérsékleten, ez az említett 80-85 fokon hosszú ideig, órákig készül. Ez egy nagyon jó előkészítés. A zsírban el lehet tenni, és a felhasználáskor rápirítani a bőrére. És akkor ez megvan, akkor szépen leszedjük a bőrét, csak a húsát tartjuk meg, óvatosan kell bele bánni, mert van benne egy nagyon kis vékony csont, hogy ez ne kerüljön bele, és akkor utána szépen fölvágjuk finomra a húst, ízesítjük sóval a borssal, és még annyi csalás van benne, hogy amit csináltunk hozzá zsűt, abból is rakunk hozzá egy kicsit, hogy szaftosabb legyen, hogy összetartsa. És ott már ott vannak a kávé. Igen, itt már belecsempésztük a kávéízt. Nagyon fontos, hogy jó minőségű etiópai kávét használjunk hozzá, ami egy picit savanykás és kesernyés ízt ad. Tehát egy erős karakteres kávé is kell hozzá. Tehát ezt azért felmelegítjük, forrástól számítva 10 percig még hagyjuk, hogy kihűljön a zsűbe. Ez, hogyha megdermed, meg hideg, akkor nagyon szépen összefogja, de amikor kisütjük a végén, akkor nagyon szép omlós és szaftos kis lábacskákat tudunk vele varázsolni. Nagyon jól össze kell nyomkodni a húst, hogy egybe tapadjon, tehát ne féljünk tőle, hogy jobban összetörik. Ebben a pecsenyeli is egy kicsit segít. Igen, tehát érződik, hogy nagyon jó szaftos, igen. Nagyon jó juicy. És szépen én úgy szoktam, hogy egy ilyen kis combra hasonlító formát csinálok belőle, tehát hogy legyen egy kis vége, majd ezt lefagyasztom, és akkor utána panírozzuk még. Nem várjuk meg, míg szobahőmérsékletre kiolvad, hanem így egybe hidegen kezdjük el kisütni. Félig fölengedve. Hát mondjuk. Még azt se kell nagyon megvárni. Megnézzük, hogy az olaj melege és meleg. Én kicsit szoktam forgatni, hogy egyenletesebben süljön, meg hogy ne ragadjon le az aljára. Szép aranybarnára sütjük, tehát hogyha egyfolytában így gyöngyözik az olaj, az nekünk egy tökéletes hőfok. Jó, szép aranybarna lett. Szépen leszárítjuk az olajtól, és ez csak egy alkotó eleme, amit a tányérra teszünk majd a végén. Annyi a kis csavar benne, hogy azért szeretünk minden részét felhasználni az ételnek, amit használunk, és miután leszedtük a lábról a húsit, ezért maradnak csontok belőle. Ez az alsó comb. Ez az alsó combnak a csontja. Én ezt kiszoktam főzni, kifehérítem, és akkor utána szépen ollóval le lehet vágni, mert ez egy puha hús, tehát hogyha ez sokáig puha csont, ha ezt sokáig főzzük, akkor könnyen vágható. Levágom a másik részét, ahol ilyen csont vég lenne, hogy hegyesebb legyen, és ezt itt ezen a részen, azért csináltam ilyen kis hegyeskére, mert ezen a részen, ha így megsül, szépen be lehet dugni, és egy ilyen kis hamis, kis combocskát lehet gyártani belőle, ami effektíven nem tartalmaz csontot, csak az ember szépen ezt megemeli, és leharapja róla a húsit. A galamb mellett készítjük el, és utána majd hideg vajjal rotírozzuk. Tisztított vaj, vagy sima vaj? Tisztított vaj. Tisztított vaj. Főzésnél mindig tisztított vajat használunk, mert hogyha nem, akkor a kis szemcsék megégnek benne, igen. Tehát szépen körbe kérgezzük először. Én nem szeretek valami nagyon nagy vastag kérget adni neki, úgyhogy csak éppen, hogy lezárom a rostokat. Majd ha ez megvan, akkor hideg vajat dobunk hozzá, nem keveset. És akkor ezt hívják rotírozásnak, hogy a meleg vajjal locsolgatjuk szépen. És amint látszik, hogy miután leolvad róla a vaj, tovább sistereg a bőr, és egy kicsit elváltozik a színe, ettől lesz ropogós, a vaj már kezd barnulni, úgyhogy le is kapcsoljuk, ő kész is van.
tehát a szívet azt gyorsan tisztított vajon kell átforgatni, mert ő is olyan, mint a máj, utána rágós lesz. Frissen vágott majorannát szórunk a tetejére, pici sót meg borsot fog kapni. És csak a végén sózzuk, borsozzuk, a sertmenyőben ezek megkeserednének. Most készítünk egy morzsát, ősmagyarul crumbled. Amihez vaj fog kelleni. Kis drágaságom, ha kijön. Pici mandulaliszt. A magvak azok mindig jól állnak az ilyen ételhez. Őrölt kávé, ez is egy jó fajta őrölt kávénak kéne, hogy legyen. Én ugyanazt a kávéfajtát használom, amit a zsűbe is, tehát nem különféle ez a nem kávé. Nem túl pörkölt etióp. Igen, etiópiai, kicsit keserű és savanykás. Gyümölcsösebb és savanykás. Tehát, hogyha egyfajta kávét elkezdünk az ételhez használni, én javasolnám, hogy akkor ugyanazt használjuk mindenhová, mert még jobban erősíti az ízét, és nagyon szép egységet fog alkotni a végén. A lisztet is, a kakaóport, mindent szitáljunk át. Tehát szépen egybe rakjuk. Az a lényege, hogy ne legyen nagyon puha vaj, tehát konyha hőmérsékletű legyen. Ha szépen ezt összedolgoztuk, akkor utána a hűtőbe, illetve fagyasztóba tesszük. Tepsi reszelő, tészta, kis lukun, elkezdjük szépen reszelni. Én úgy szoktam, hogy addig reszelem, amíg van egy kicsi hely, és utána tovább lépek vele. És akkor itt már látszik is, hogy már alapból egy morzsát készítek, mielőtt megsül. És miután ez megsül, utána nagyon szép ilyen kávé, őrlemény féle morzsa lesz. Tehát morzsa, 160 fok, 35 perc. Ez kicsit rémisztő lehet. Igen, sokkal mindenből áll össze. Barbecue mártás. Igen, tehát először egy szószt fogunk készíteni. Tehát olaj. Olaj, utána jön a salottahagyma. Bogyolóhagyma, sonkahagyma. Igen, tehát hogy éppen hogy csak megfuttassuk. Bármi meglepő, de a cukorral folytatjuk. Ő pedig a Worcester szósz. Tehát most megyünk akkor a folyadékokkal, tehát szépen lassan adjuk hozzávalókat, pont azért, amit az elején is mondtam, hogy ne hűtsünk egyből mindent vissza, legyen ideje szépen felforni. Próbáljunk meg odafigyelni, hogy nem mindig mindent egyszerre rakjunk bele, adjunk időt az alapanyagoknak elkezdeniük melegedni, főni, mert teljesen más lesz az állaga a végén. Tehát ettől lesz olyan szép, sűrű és jó ízű. Ez a juharszirup? Juharszirup, aranyszirup, igen. De hogyha nincs valakinek otthon, akkor egy nagyon jó kis virágmézzel is tudja ezt helyettesíteni. Tabaszkó. Szép lassan adjuk hozzá az ecetet. Érdemes azért szellőztetni közben, nyitva hagyni az ablakot, mert azért az ecet, meleg ecet illata azért elég intenzív. Mustár, gyömbér, fűszer, paprika. Jó, tehát fontos, hogy egész paradicsomokat használjunk, hogy maga a paradicsom íze és leve főjön ki, hogy ne a magjától legyen annyira sűrű. Fokhagyma, és akkor ezt főzzük. Paradicsomot áttöröd utána, vagy az egész? Nem, én ezt csak összeforralom, tehát utána nem bántom, mert akkor csak higítja, megrontja a textúráját. Megvan a szószt, azt szépen leszűrjük, a megsárkányozott szárnyat, azt ebbe a szószba fogjuk levákumozni, ez is szintén egy ilyen zsugorzsák, ebbe készre főzzük, és akkor utána serpenyőben még rápirítunk egy kicsit, és akkor így mi a tányérra. Sült céklát fogunk készíteni, ez egy ilyen sógyúrma-szerű recept, amivel mi is az ékiskorunkban sokat ezt játszottunk. Ezt kis vízzel. Igen, tehát amennyi só, annyi liszt, annyi víz. Ebben zellert is lehet egészben sütni. Igen, minden ilyen gumós gyökeres zöldségnek nagyon jó áll, akár répával, akár bármilyen
ilyen dologgal. Ha répáról van szó, akkor az édeskrémmag helyett lehet mustármagot is belerakni. Az a lényeg, hogy alul is legyen a tepsi alján, és hogy szépen egyenletesen bevonjuk vele a zöldséget. Most jönnek a céklák. Tehát először rakok egy kis gumótésztát a tetejükre, és akkor utána majd rájuk formázom szépen. És akkor ez így olyan 170 fokon, ez egy másfél-két óráig sül, attól függ, hogy mekkora a zöldségről beszélünk. Tehát szaftos marad a zöldség, a saját gőzében készül el, intenzív lesz az íze. Éppen úgy, mint a galamb esetében, hogy minden részét meg akarjuk mutatni, a mellét, a combját, a szárnyát, a pecsenyelevet, ami a csontjaiból készül. Ugyanígy vagyunk a céklával is. Tehát miközben sül a cékla ebben a sós burokban, a bébi céklákat, sárgát, rózsaszint és sima céklát, sima, normális céklát. Mi történik ezekkel? Az a titok, hogy háromféle különböző nagy céklát vettünk. És azokból először is úgy kezdtük, hogy egy csomó levet készítünk. Na most azt a levét, mondjuk egy liter céklalevet. Centrifugával kinyomjuk a levét. És akkor azt különféleképpen használjuk föl. Az egyik felét, azt készítünk belőle dressinget, marináltot, ami azt jelenti, hogy céklalé, van benne egy kis citrom, egy kis ecet, só, bors és egy pici víz. Tehát egy alapmarinád savanyító. Azokba a különböző színekbe ugyanazt a színű cékla szeleteket tudjuk rakni. Tehát pici bébi cékla, a rózsaszín mi a rózsaszínbe. Egy kicsit megsavanyítjuk. Ezáltal a savassága egy kicsit meg is pirítja. Igen, ez nyers, tehát ez nyersen szépen vékonyra van szeletelve. Picit rajta hagyjuk a zöld részét is, hogy látszódjon, hogy szép céklaszelet. A bébi céklát megpucoljuk, szépen egyformára tisztítjuk és formázzuk, és a saját levébe vajjal, sóval úgy pároljuk be, 95 fokon, 10-15 perc, ez a méretétől függ a kis cékláknak. Tehát ugyanaz cékla, de mégis nagyon sokféleképpen készítjük el ehhez az ételhez. Tehát lesz belőle egy püré, egy frissen marinált szelet, meg lesz egy főtt része. És akkor kész van a morzsánk. Ez a morzsa, ez dekorációs rész is, íz is. Én ezt a tányéron először dekorációnak fölraknám, hogy majd így kezdjük el a tálalást, és majd utána a köretre is szórunk rá. Tehát mindenhol meg fog jelenni a kávéíz a morzsában, a szószban, a tányéron és külön a köreten is. Nem mindegy, hogy milyen arányba használjuk ezt, azért jó, hogy egy kicsit több lisztet tartalmaz, meg mandulalisztet, attól lesz egy picit szárazabb, de viszont a végén ilyen nagyon szép morzsát kapunk. Ő pedig a céklapüré. Igen, ő a céklapüré. És akkor szépen. Szárnyacska. Combocska. Szépen felépítjük a tányért, és akkor van egy kis köretes része. És ahogy ígértem, ide is kerül kávémorzsa. És akkor most már csak a zölddel dekoráljuk. Kap egy pici édeskömény zöldet, a köret. Hogy a céklát is édeskömény maggal sütöttük. És akkor a cékla zöldek. Pici csírák. Tehát azért látszik, hogy az elejétől a végéig felhasználjuk a céklát különböző méret és növésfázisban, ahogy a galambot is.
Először sűrű szirupot kell főzni invert cukorból, izomáltból. Néhány csepp ételfestékkel tetszés szerint lehet színezni. Amikor a szirup elérte a kívánt 150 fokos hőmérsékletet, méz színűvé válik. Ekkor szilikonlapra terítve lehet gyurmává kidolgozni. A cukorgyurmát addig kell húzni és hajtogatni, míg sejmes fényt nem kap. Nem szabad túl dolgozni, mert akkor mattá válik. Melegen tartva, cukorpumpával kisebb adagonként kell felfújni. A cukorfújás gondos munkát igényel, komoly cukrászati vizsga feladat. Ez a cukorszobrászat, más szóval a cukorartisztika egyik alapja. Sok desszert díszítésére alkalmas, bármilyen figura készíthető belőle tortára vagy bombonra. Palágyi Eszter tányérdesszertjében azonban nem puszta dísz, hanem edény. A piros üvegalmába kerül a tulajdonképpeni tartalom, a nagymama almás pitéje. Hát az almában az almás pite része, az ezt így ettem, ahogy. Tehát vastag linzerrel, reszelt alma, nem menkemve a teteje, annyi, hogy egy kiló porcukor mondjuk hiányzik róla, meg mondjuk a tésztájában raktam vaníliát, meg citromreszelt héjat, de azt úgy meghagytam, ahogy. Tehát én annyira szeretem azt a fajta almás pitét, hogy azhoz nem akartam hozzányúlni. A cukoralma tölteléke. Vaníliás karamellben gőzölt almagolyók. Kevés levet eresztő, reszelés után nem barnuló szatmári almából készült pite. Linzermorzsa, tejszínhab vaníliával, cukorral és gellánnal zselésített almagél. Kanál hátával, úgy nagyobbat törsz. Igen. Mális siker. Jó lett az almás mite akkor. Köszi, Nagyi. Partnerünk a Bűvös Szakácskönyve, a Konyha Univerzum. Több, mint recept.